Come sempre così. Uscì. Várjál, fogjuk tudni. Jó van, hűbe van. Jó van. Úgy hajtogatjuk, mint a reklámot, tudod. Persze, vele szállítottátok belőle. Messzi sebességben nem ugrott a sebességben? Nem. Nem lehet már tolni, vasz meg. Nem lehet, állj meg, neked kéne. Ja, kéne valami fasz. Hát alsózott ki. Hát az úgy. Kicsit feszíteni hozzá valami zélező. Karult, hogy valamit onnan, ne? Még megyünk vele, akkor nem fog jönni. Erre! Tudom! Azt hiszem, hogy a motor egy kalapást keletkezett. Kiírom a szenvedélyt. Jó, lesz. Hozd a gyerek azt a fát, azt menjünk ott én, Hát kapás, mi lenne? Kapás. Csak összedobom, hogy bazd meg. Mi az? Tudod, hogy akarom, hogy mondom. Ne úgy! Úgy, hogy csináltam. Fogja, elvágod a kezed. Úgy. Alul, Ferkó. Jó van. Akkor csukvácsuk ajtót valahogy. Rendben kéne elfutott. Ne hagyd rúg lettek köcsög, mert a szilány kíván. Az ajtót csukva mondom, velem föl. Jó, nem lesz. A nyitott ajtóval lesz. Ha mérje, ne úgy sem. Várj egy gumi. Ugye ez egy gumi? Na, nem érjük? Ez egy kicsit a kapás. Nem érjük. Ez egy kicsit a kapás. Jó, az már. Ne, egy ide. Hát te idióta, Buzi. Ott még elég egy kicsit. Várjál, nem tudja, majd Neked a kormány. Aha, ott van, hogy így bejött. Add ide egy kicsit. Úgy feszíts ki. Kippelek el. Aki lehet az ajtót futja, mert idegesít engem is. Az idióta. Nem, arra úgy. Jó van. Nem menjünk a Figyelj! Olyan! Nem, most idítom. Olyan! Ki fog fattani az üveg? Igen, az lehet. Na? Jó, az így, Bazsola, mi a bajod ebben? Apát ne rakd be! Valahogy le kell tenni, tudsz, mert idegesíteni. Kulcsok kellenek, te hülye, itt van a savar. Hozd egy kulcsot, hagyd szedjem le gyorsan az ajtót, addig tudsz félni kulcs. Hányos kulcs kell ehhez? 13. 13-as kulcsot hozzá, Hozzá. Nem kell, jó. Kibírja még azt az egy lökést? Ja. Közben fogod, Mazsi. Persze. Nem kell fogni, Akkor minek? engeded el, mikor idő? De nem kell fogni. Minek kell? Rúgd le, látom, hogy nem marad. Vigyázzál. Nem parad be. De. Hallod, kijött az üveg, húzd már ki, Putyi. El fog fattani? Ja, jó, ez is, hagyja. Na, tetszett toljuk. Na, toljál. Miért nem tekered le? Nem bírom. Állj, Titi Nokia! Ne többél! Ennyit a nagy kocsikánál. Kocsikán Ide gyere, ne dőj neki, de nem szabad, mert jön a kérés.
Állod összegombolsz! Fogd! Nem szabad már. Jó, benne. Úgy Archie, azt a kurva, figyelj, a sárvény, gyere! Most szét van rohanva. Bazd meg, ez brutális ez a dögvés.